Tamás vagyok, és a Familia Gladiatoria Pannonikának az elnöke, rómaiasabb néven Laniszta. 1985 telén decemberében, 21-e környékén kezdtük el az első próbákat a nem messze lévő Tungstram Váci gyárában, és hát tulajdonképpen azóta úgymond üzemelünk. Most nekem soha nem az volt a célom a gladiátorjátékoknak a újkori bemutatásával, hogy egyfajta ilyen fórumot teremtsünk a brutalitásnak és az öncélú, meg az öntömjénező hősképzés őrületnek, hanem mindig valamifajta erkölcsi mondandót próbáltam belecsempészni, aztán ez hol sikerült, hol nem, de végül is sikerült annyiban, hogy a Mithresz kultusznak 7 beavatási lépcsője ihletett 7 nevezzük színdarabot, amelyek a gladiátorjátékokra voltak ráültetve. Tehát mondhatni, úgymond büszke vagyok, meg hát a társaságunk is. Még annyit elmondanék, hogy elsők voltunk a legújabbkori megjelenésünkkel, mert hogy a gladiátorjátékok betiltása után az ókorban mi voltunk az első úgynevezett Familia Gladiatoria, így hívták ezeket a gladiátor csoportokat, akik hát színre léptünk, nem csak Európában, hanem hát világszinten is. Nos, a 6. szín az megfogott, mert hogy először nem voltak meg a szöveges részek benne, hanem képileg élt bennem egyfajta színházi TV felvétel során az, hogy itt tulajdonképpen a hedonizmus volt, és aztán a végkicsengése az volt az egésznek, hogy hát ebbe döglött bele úgymond a birodalom, hogy nem bírtak magukkal, és hát egyből Nikolának írtam is, hogy hát én majd jól leleplezem ezt a dolgot, mert ez nem így történt és egyebek. De be kell látnom, mert hogy nyilván felkészülés közben elolvastam a 6. színt, és hát be kell látnom, hogy Madách zseniálisan megfogalmazta ezt az egészet, mert egyetlen egy mondatával nem utal arra, hogy hát ezért bukik meg a birodalom, de az utalás benne van, és egy csomó más minden is benne van, és akkor erre térnék rá. Tehát a másik teremben egy olyan filmrészlettel jöttem volna elő, ahol egy fiú és egy lány a Villabornak nevezett németországi rekonstruált római villa kis arénájában harcol, száll a por, csattognak a fegyverek, tömeg üvölt, és alatt a zene szól, de ahogy ezt az ókorban is így csinálták. Tehát az ókorban orgona és nagy hangterjedelmű sípok voltak azok, amelyek kísérték ezeket a küzdelmeket. Most a 6. szín orgia, nevezzük orgiai jelenetnek, mert azért annyira nem jön ez elő. Az fogott meg az olvasás során, hogy igazából ez egy úgynevezett elitista összejövés, ami hát enyhe utalásokkal, meg beleképzelésekkel mondható igazából orgiának, de a dolog lényege az valójában az elitista társaság. Tehát egy olyan jómódú csoportosulást látni, akik nem csak a harcot élvezik, a két gladiátornak a küzdelmét, hanem hát isznak, esznek és hát ölelnek is, és tulajdonképpen az a furcsa kettősség van az egészben, hogy amiért ők harcoltak, tehát az italért, nőért, lakásért úgymond, meg az ételért, az a harc az számukra véget ért, és nagyon nem tisztelik a másik két embernek a harcát. Tehát igazából nincs bennük semmi olyan, ami valamelyest visszatekintene, hogy hát
valamilyen módon analógikusan, hát én is harcoltam a javakért és azért a társaságért. Tehát ezek nincsenek benne, és nagyívűen odadobja a Lesztes gladiátornak az életét ez a férfiú, és szinte ilyen menőzős az egész. Tehát az jön le belőle, hogy hát én ezt is megengedhetem magamnak. Na most, és átcsatolnék a plebszre. Na most tévedés azt hinni, hogy a római korban mindenki így élt. De hát régészeti, meg történészi munkálkodásokból pontosan tudjuk, hogy az úgynevezett plebsz az volt úgy, hogy egy 4x4 méteres szobában élt egy család, és hát gyakorlatilag onnan, oda csak aludni jártak szinte, minden egyéb dolgokat azt máshol végezték az utca hosszában. Most vágyhattak rá, vagy valamiféle elképzelésük lehetett, hogy az elit az hogy él, de számukra maximum egy ilyen lakoma akkor jött össze, hogyha választások voltak, tehát politikai választások voltak, és a politikusok úgymond lekenyerezték, leolajozták a potenciális választó rétegüket, és hát ilyen formában ők nem, tehát nagy tömegekben abszolút nem így éltek, ahogy a 6. szín bemutatja. Most a másik, amire okvetlenül utalni kell, az, hogy maguk a császárok, tehát már a 3.-4. századi császárokra utalok itt, azok többsége katonaember volt. Most ráadásul provinciákból jöttek, tehát nem az úgynevezett elpuhult római közegben szocializálódtak, tehát feltételezhető, hogy egyfajta, nem szeretem a kemény szót, de egy szigorú erkölcsi rendben éltek, egyrészt magukkal kapcsolatban, másrészt úgy nagyjából azzal a közeggel, amelyre ugye ráhatásuk volt. Tehát egy katona ember egyébként sem engedheti meg, hogy lovak közé topja a gyerkőt, aztán harcoljatok fiúk, tehát ez nem így megy. Tehát azt se lehet mondani, hogy itt úgymond a császári trón környékén, vagy a császártól büdösödött volna tehát ha ő van a hal, akkor értjük a hasonlatot. Tehát inkább van egy úgynevezett elitista, jómódú réteg, aki megengedheti magának az ilyenfajta orgiákat, és akkor itt belép a történészeknek a munkálkodása, mert hogy a címben is megjelenik az, hogy képes-e legyőzni magában az állatot az ember, és egyfajta erkölcsös módon viszonyulni a közegéhez, a társadalmához, és annak javáért is munkálkodni. És ezért hajlandó-e feláldozni bizonyos kényelmeket. Na most a helyzet a következő. Onnan fiadzik a baj a római birodalomnál, hogy maga a birodalom központosan nem szedett adót. Ezt úgynevezett adóbérlőknek adták ki. Ezek az adóbérlők, meg volt határozó számukra, hogy mennyi az a plafon, amit szedhetnek, és mennyi az az alsó padló, ami alatti összegeket az államnak be kell fizessenek. Tehát a kettő közötti különbözet volt az adóbérlő haszna, és ebből kellett a költségeit is kitermelni, tehát az utazásokat, szállítást, mifelé. Nos, az adóbérlők fogták magukat, és hát jóval, időnként nagyon jóval a felső plafon fölött szedtek be adókat. Ebből persze lázadások lettek, mire a kormányzat úgy reagált, hogy az adóbérlők fölé kihelyeztek ellenőröket. Hát ezeket az adóbérlők lefizették, ahogy ez már szokás, és vidáman ment tovább az üzlet, kumpolták a népet, azok lázongtak, erre a kormányzat fogta magát, és az ellenőrök fölé is kineveztek ellenőröket.
Na most, hát őket is lefizették, ehhez még több pénz kellett, tehát még jobban meg kell pumpolni a népet. És hát eljutottak olyan szintre, hogy a pénzrontás, tehát az, hogy az ezüstpénzben már alig volt ezüst, és a többi. Na most ebből adódóan az árak is elszabadultak, és hát nyilván itt a korrupció volt a hajtómotor. Megjegyzem egyébként, hogy a korrupciónak és a ráknak van egy erős analógiája. Lehet, hogy még szót értek róla, de most menjünk tovább. Tehát gyakorlatilag úgy kipumpolták a népet, és olyan kevés adóbevétel is folyt be, hogy ez a hadsereg, ami lényegében a birodalomnak a gerince volt, a hadsereg sem igazán kapott belőle. És hát itt úgymond elkezdődött a hadurak rendszere, mégpedig olyan formában, hogy hát a katonák is úgymond, tehát a vezetésük is, azt mondta, hogy hát ha nem fizetnek nekünk, akkor beszedjük mi, ami kell nekünk. Hát végül is embereink vannak, fegyverünk van, ki az, aki el lehet mondani, és akkor elkezdték ők is vámolni úgymond a közösségeket, a környezetüket. Hát ebből adódott aztán az, hogy utána már, ha nem tudott fizetni valaki adót, akkor valamelyik családtagját elvitték rabszolgának. Tehát a gyerekeit konkrétan. Na most ugye az történt, hogy hát egy csomó ember, aki nagyjából határok közelében lakott, tehát a provincia széle utána a Barbarikon következett, az fogta magát és azt mondta, hát az anyátokat. Fogta magát és átment a barbárokhoz. És ismerünk ilyen leírást, hogy igaz, hogy hideg van, büdös van, bárdolatlan a modoruk, de szabad vagyok, és nem viszik el a gyerekemet rabszolgának. Tehát itt tartunk, hogy valójában Madácsnak, ha kimondta volna, akkor is teljesen igaza van. Hát igen, ez az elit az, aki a kezdeti népnyúzásával, a korrupciójával belehajtja a birodalmat a pusztulásba. Ehhez persze még hozzájött az, hogy kiüresedtek a hagyományos római vallási, hogy mondjam, nehéz ezt hitnek, meg ilyenfajta világlátásnak nevezni. Hát gyakorlatilag olyanná fajult a római vallás áldozatbemutatás, a klasszikus régi római isteneknek, mint amikor elmegyünk egy koszorúzásra, vagy zászlófelvonásra, vagy ilyesmire. Hát körülbelül az volt. Hát sokan vagyunk, beszélgetünk, és az erre van intézve a dolog. Na most ezért keresni kezdik a misztérium kultuszokat. A misztérium kultuszoknál meg kell említeni a kereszténységet is, mert az is misztérium kultuszként indult. Mégpedig olyan jegyek alapján mondom ezt, hogy a korai keresztény misék azok úgy néztek ki, hogy ment a mise, eljutottak egy pontig, egy időtartalomig, amikor kiküldték azokat a híveket, akik nem voltak úgymond beavatottak a kereszténység kultuszaiba, tehát Jézusnak a kultuszába, és az így ment. Tehát gyakorlatilag a végére, a mise végére csak a magas szintű beavatottak juthattak el. Ez nem egyedi, mert a Mitresz kultusznál is ugyanez játszódik le, és az elvek. Tehát Jézusnak a tiszta elvei, amelyeket példabeszédekbe burkolt, és úgy jelenít meg, ezek lényegében Zénonnak, a kb. 400 évvel korábban élt görög filozófusnak az elveit úgymond visszhangozzák, de a példabeszédek kapcsán sokkal közérthetőbben. Na most azt mondhatnánk, hogy jó, hát Krisztus hol élt, Közel-Kelet, görög hatás, ugye találkozhatott Zénon tanaival, de ezt most tegyük félre, mert nem erről van szó. Kérdés az, hogy most Jézus hitet terjesztette, vagy tudást? Na most általában ugye a keresztények azt szokták csinálni, hogy ezzel öblögetik a szájukat, hogy hát higgyél, mert az a legmagasabb rendű. Hát nem. Úgy tűnik, hogy a tudás az magasabb rendű. Erre ugye egyes misztérium kultuszok rá is épültek erre a tudáskeresésre. Jézus esetében viszont ott van egy olyan
szál, ami a Júdás evangéliumában jelenik meg, és csak egy mondatát idézném, amikor félrevonja Júdást, Jézus, és azt mondja neki, hogy csak neked, hogy a többiek ne hallják, olyan világot mutatok neked, amelyeket még angyalok szeme sem látott. Tehát mi ez, ha nem egy olyan tudásra, beavatotti tudásra való utalás, amiben ő rendelkezett, és amit a példabeszédeknek a tisztaságán túl nem osztott meg őt hallgatókkal vagy a követőivel. Tehát itt tartunk, hogy a kiürösödött római vallás keresi a lelki táplálékot és az útmutatókat, amelyeknek a birtokában etikusabban, úgymond normálisabban élheti az életét, és kedvezőbb és jobb viszonyokat teremthet a közeli közösségével, vagy a távolabbival. Tehát idáig jutunk el az úgymond birodalmi összeomlásnál. Tehát azt mondja, hogy minden együtt van, kívülről kopogtatnak a barbárok, ezek egy részét befogadják, megpróbálják integrálni őket katonaként, földművesként, vagy földműves katonaként, ismerjük ezeket, és ezzel együtt gyakorlatilag leszáll a kultúrszint. Tehát van ez a toposz, ami megjelenik a 6. színben is, hogy a hegyekről ömlenek le a tiszta harcosok, akik kívülről jönnek. Hát ezeket a tiszta harcosokat a nagyanyáink megismerhették a II. Világháború végén az ilyen-olyan orosz frontoknak a katonáiban. Úgyhogy hát ez a toposz ez enyhén szóval nem jött be, akkor sem, meg hát soha. Tehát aki kívülről jön rongyos fenékkel éhezve, bárdolatlanul, műveletlenül, az nem fog magasrendű erkölcsi elvek szerint viszonyulni annak az országnak a kultúrájához, akik befogadják. Hát ezt látjuk most is, tehát a Péterre utalva, ez az analógiák egyike. Na most a 6. színben megjelenik egyfajta olyan elbizakodottság, ami kicsit túlmutat a normalitáson. Ez az elbizakodottság az, amikor, hát népiesen szólva arra biztatják ezt a szerencsétlen nőt, hogy smacizza le a behozatott halottat. És mint egy büntetésként meg is kapja villámgyorsan a testist. Tehát ez is egy analógia, és távolabbra vezet, mert hiszen egy olyan társadalomban, aminek az úgymond elitje elszabadul, a bizarsági izgatja föl, és keresi a nagyon különlegeset, és hát ilyen vagy hasonló módokon próbálja kielégíteni a bizarság iránti vágyait, hát az megkapja a maga büntetését, vagy a pestés, vagy a nemi betegségek kapcsán, vagy egy féltékeny férj tőre által, tehát ezt ismerik. Nos, a 6. színben ugye megjelenik Péter apostol, és hát megjelenik egyfajta moraj a háta mögött. Ez a moraj, ez a úgymond magukra találtaknak a tömege, akik Jézus misztérium kultuszában találják meg a saját útjukat, és azt az utat, ami kivezeti őket az állatiasságból. Nagyon különös ez az egész, mert a sokat beszélő tanár úr is említ egy olyan részt, ahol Madács arról ír a művében, hogy annak ellenére, hogy mindig van egy megújhodás, annak ellenére mindig visszacsúsznak és körbe-körbe forog az egész. Tehát ezt ismerjük, meg tudjuk, hogy a kereszténység, amikor államvallássá válik, és már a püspökök úgymond regnálnak,
akkor olyan hatalmakat és olyan jogosítványokat ragadnak magukhoz, hogy bírói hatalommal rendelkeznek, és ezt ki is használják, mégpedig úgy, hogy a nekik nem tetsző embereknek a vagyonát azt elveszik valamilyen büntetés kapcsán. Tehát a kereszténység is úgymond népiesen szólva kezd elkurvulni. Tehát amit a római vallás jogrendje azért elég konzekvensen követett és szigorúan betartott, az pont de hát igen, ez az, amikor Jézus öblögeti a száját, közül meg ellopja a többiekét. Tehát ismerjük ezt is. Tehát elkezd visszacsúszni azoknak a fölmagasztalt orkoknak a tömegéhez, akik úgymond tiszták, meg egészségesek, meg nem tudom, micsodának lehet őket leírni, azoknak a festett erkölcseihez. És hát utána el kell tenni sok száz évnek, vagy évtizedeknek bizonyos régiókba, hogy visszaálljon egyfajta jogrend. Tehát innentől kezdve azt mondhatnánk, hogy Madácsnak igaza van a sugalmazással abban, hogy ez a fajta elit, akit ő bemutat a 6. színben, ez igen hathatósan hozzájárult ahhoz, hogy ez a birodalom megbukjon. Miért? Azért, mert a korrupciójával gyakorlatilag kiuzsorázta a népet, kiüresítette az államvallást, ezzel együtt beengedett egy csomó olyan embert, akik kulturálisan lehúzták a birodalmat, ráadásul katonailag sem voltak már alkalmasak, különösebben védőerőként, és innentől kezdve borítékolható volt, hogy meg fognak bukni. És a kereszténység sem segítette ezen, vagy állt elébe, hanem úgy mentette át magát, hogy elkezdte megtéríteni az orkokat, már úgy értem a mindenféle barbár betelepülő népességet, és hát ilyen formában megpróbáltak aztán később valamilyen korrektebb jogrendet létrehozni. Tehát azt mondja, hogy mi a tanítása Madácsnak. Előtte felolvasnék egy nagyon rövid szöveget, és ezt egy mintalász beavatott, vagy beavatásban résztvevő írja le. Hát azért tegyük hozzá, hogy hát ebben azért úgy kell hinni benne, hogy ahogy mondani szokás, hogy ahogy Móriczka elképzeli a római birodalmat, de halljuk, mert a lényeg azért benne van. Azt mondja, hogy miért is éljünk, mi végre az életünket, hogy leküzdjük magunkban az állatot, megöljük magunkban a bikát, legyőzzük a bestiát, és emberré váljunk. Niklas volt az első, és eleddig az egyetlen, aki segített nekem az állati megsemmisítésében, lelkemből való kiüzetésében, csak benne és vele sikerülhet elérnem azt, amit a hősök egykor elértek. Ez biztosítja számomra, és minden katonája számára Mitrász. Most, hát a kereszténység is lényegében ugyanezt tanítja Krisztus szavain keresztül. Tehát van egy erős szál, amit aztán összegabajítanak, elvágnak, és mindenféle módon elkezdenek ugyanúgy kiuzsorázni, és akkor megint kezdődik az egész előről a korrupcióval és a pusztulással. És hát Madács ezt zseniálisan és röviden és kicsit áthallásosan, kicsit konkrétan, de a 6. színben megjeleníti, mégpedig úgy, hogy Lucifer nem is telepszik rá különösebben erre a 6. színre. Tehát olyan, mintha kicsit hátradőlne, és azt mondja, hogy ne egyezz magát, tönkre teszitek ezt ti nélkülem is. És időnként, hogy beszólogat egyet-kettőt, de nem viszi túl hosszú lére az egészet. Hát köszönöm szépen! János, említetted ezt a gladiátor 7 próbáját. Ez milyen viszonyban van a középkori lovagi 7 próbával, vagy 7 szabad művészettel? A Septum Probitát, tehát a 7 próba, a 7 szabad művészet, és a rómaiak 7
próbája. Jól értettem? Én nem sokat tudok a középkorról, elnézést, de hogy is mondják, szakbarbár vagyok, de hallottam a hétművészetről. De amit hallottam, abban hát van spiritualitás, de annyira nem, nincs képileg előttem. Most az a helyzet, hogy a Mithras kultusznál ugye arról beszélnek, hogy igazából ezt Pletovióba, a mai Szlovéniába hozta létre egy állami úgymond rabszolga, aki a vámállomáson dolgozott, és rendkívül képzett volt a csillagászatban, a matematikában. És hát úgy néz ki, hogy a pszichológiában is, mert eszméletlen módon megteremtette ennek a beavatásnak a rendszerét, és a egyes lépcsőfokokban a beavatásoknak a jelképi és a testet is érintő mozzanatait. Na most, hát az nem volt, mindig mondják, hogy hát pontja lett volna a kereszténységnek, de ez nem igaz, mert csak férfiak lehettek a tagjai, ráadásul a beavatási rendszerben ugye nehéz volt előre menni, tehát tömegvallássá soha nem vált, de a kereszténység is tömegvallássá vált, és ez lett úgymond hát nem azt mondja a végzete, de ez az, ami visszalökte abba a körbe, ahol tudjuk, hogy mik történnek a korrupcióval, mert hogy az egyháznál is a papi korrupció és mindenféle egyebek azok ugyanúgy beléptek a előmenetelnek a megszerzése kapcsán. Tehát azt mondhatjuk, hogy ez nem igaz, nem volt ellenpontja a kereszténységnek. Egy volt a többi misztériumvallás közül, mert több ilyen létezett a birodalom szerte, és ebben a kb. 300-400 évben. Vagyis szoftver nélkül nincs birodalom. Ha nincs belső szellemi lelki program, kártyavárként ömlik össze a konstrukció. Ez Európának egy jó tanítás lenne, de nem az. És még hozzá kéne tenni, hogy és ennek a birodalomnak a gerince az pedig a hadsereg volt, és még Európának is szüksége lenne egy erős hadseregre. Hát se hatalom, se hatalom, se erő, se szoftver, tehát szellemi lelki váz. Semmi nincs. Végeredmény, kampa basszol. Igen. Kész. És a rák és a korrupciónak az analógiájához még annyit, hogy amíg a rák véglegesen el tudja pusztítani a gazdatestet, addig a társadalomnak a korrupciója, tehát mint rák, az kicsit olyan, mintha csontvázzal csupaszítaná a területet, az ott lakó népességet, és a rákos sejtek, akik az egészet úgymond generálták és futtatták, azok meg elvonulnak a Bahamákra és élvezik a fosztogatás gyümölcsét. És aztán azok, akik ott maradtak ebbe a csontvázba, azoknak kell valamit csinálni arra azért, hogy újra úgymond megelevenítsék, hússal fedjék be ezt a fajta csontvázat. Én azt szeretném kérdezni, hogy a gladiátorharcokat azt mikor tiltották be, és milyen indokkal? 440-ben azt mondják, de az a helyzet, hogy ez egy dátum, több is van, de provinciánként más és más időszakok voltak, de a környékén, tehát az 440 környéke. Azt mondják, hogy a fő ok az volt, hogy már nem is tudom melyik arénában, egy szerzetes ugrott be a gladiátorok közé, és hát azt kiabálta nekik, próbálta rávenni őket, hogy ne harcoljanak. Hát cinikusan azt mondom, hogy ne háborúzzatok, szeretkezzetek inkább, hát ez nem így működött. Hát ez nem vette jó néven a nézőközönség, hát ők is beugráltak az arénába, és hát cafatokra tépték ezt a szerencsétlen jó szándékú szerzetest, mindenki vitt haza belőle egy darabot. A császár meg azt mondta, hogy na jó, fiúk, itt volt vége, de van kiötve. De hát tudjuk, hogy ez izgatta úgymond a
közönséget, szórakozást láttak benne miegyövet, és hát még egy idő után dugott provinciákba, itt-ott fölléptettek gladiátorokat. És ment a gladiátor turizmus. Hát valószínű. Nagyon különös egyébként, hát mennyi körülbelül, hát majdnem 700 évről beszélünk, tehát 700 év az, ami úgymond a gladiátorsággal és a gladiátor játékokkal eltöltöttek. Szóval azért gondoljunk bele, hogy mennyi változás állt ott elő, nem csak felszerelésileg, hanem a megrendezésnek a koncepcióiban, meg egyáltalán a lebonyolításnak a mienségében, meg a pénzügyi háttereiben. Nagyon bonyolult, de nagyon jó könyvek jelentek meg ezzel kapcsolatban most már, és azt kell mondani, hogy hiába tiltották be, valamilyen módon mégis ez a fajta harciasság, meg az, hogy az emberek többsége imádja nézni azt, hogyha mások püfölik egymást, ez azért búvópatakként tovább ment, vagy például ilyesmiben a harpasztum, ez a ősfoci, vagy későbbiek során a lovagi küzdelmek, mert hát ott is tudjuk, hogy kétfajta volt, amit épített lelátókon öltöző közönség vett körül, és voltak olyanok, Franciaországban vannak ilyen területek, ahol gyakorlatilag mindegy hadi vállalkozásnak a területe, ott egeréztek egymásra a lovagok kis csapatokba, erdőbe elbújva, lestvetve ezt, meg azt csinálva, tehát mint egy kis háború. És hát az a helyzet, hogy a parasztok nyilván a fákra vajaztak föl, és onnan nézték, hogy a lovagurak azok, hogy mészárolják egymást, mert hát ott azért hiába, hogy tompán bárdákkal nem tudom, hogy elmentek, de azért voltak annak sérültjei. És hát el lehet képzelni, hogy milyen félrevezető hangok hallothattuk a fa tetején, hogy jobbra vannak, és közben balra vannak. Szóval, és hát lényegében a sportot is ennek köszönhetjük, hát nem köztudott, de Róma nem tiltotta be a görög olimpiákat, és tudunk arról, hogy szabályos egyesületek voltak, birkózásból, futásból, mindenonnan, és hivatásos sportolók. Tehát találtak ilyen flatniket, úgymond tagsági könyveket, ahol fel voltak írva a győzelmek, és fel voltak írva a bevételek. És hát azt hiszem, a Theodosius volt az, aki ezt is kisöpörte. Tehát az úgymond békésebb sportokat is kisöpörte a szórakoztatóiparból. De hát előjött újra, tehát látjuk, most ugye a római sportkultúra itt van benne. Igen. És hát a parasztság vitte tovább, mert a parasztoknak egyébként is, mert volt azért bőven szabad idejük, azért nem látástól vakulásig dolgoztak egy egész éven keresztül. Tehát amikor ráértek, akkor ők is szívesen betélkedtek ebbe-abba, és nem csak kockáztak. Tehát vannak erről már terjedelmesebb leírások is, úgyhogy ezt nem titokként kezelik. És hát látjuk, hogy ma ugyancsak visszatértünk oda, hogy hivatásos sportolók vannak, pénzért versenyeznek. Megadják, veszik őket pénzért. Ja, vagy ez az ókorban is így ment, és hát akkor is, hát ott voltak büntetések. Olimpiában volt egy hosszú út, egy szent út, aminek a szélét Zeus szobrokkal díszítették, és ezeket a szobrokat, ezeket a csaláson, meg lefizetésen kapott sportolóknak a büntetéseiből állították föl. Tehát ez nem volt akkor se nagy ritkaság, hogy csaltak, loptak, hazudtak. Tehát semmi nem volt. Új a nap alatt című helyen. Nincs új a nap alatt. Igen. Hát Na, most kérdés, hogy megúsztuk-e? Ezekről a fegyverekről. Ezek használtak, tehát látni is lehet, hogy karcosak, forgattak,
úgyhogy a fiúk, lányok ebben tüfölik egymást. 12 fegyvernemet tudunk bemutatni, 12 gladiátor fegyvernemet, ebből kettő hiányzik belőle, a lovas gladiátoroké, a lovaink nincsenek, a másik pedig a hídharcosoké. Ezt meg úgy kell elképzelni, hogy van egy pódium, ami körülbelül ilyen 1,5 méter magas, és erre 2 rámpa vezet föl, és fönn áll egy figura, szigorúan tőrrel, és ilyen öklömi kövek vannak fölhalmozva mellette, és 2 oldalról pedig 2 nagypajzsos úgynevezett szekutor, akik a hálóvetőknek az ellenfelé voltak, azt próbál fölhatolni, és hát ott bántalmazni a fönt lévőt, aki hát ezekkel a kövekkel próbálja ezt a 2 figurát jó fejbe találni, vagy lábon találni, ahol a pajzs nem védi, vagy nem tudja fölhúzni, és hát ilyen módon életben maradni. Tehát ezt a 2 fegyvernemet ezt nem jelenítsük meg. Igen. Volt, akik rekonstruálták, de náluk is az volt, hogy hát ugye a kövek helyett valami könnyű szerkezetet dobáltak a földtörekvőkre, másik pedig a végén, akkor már fölértek, akkor meg leugrott ez a jó ember, és akkor lent püspölte, meg próbálta kikerülni őket, úgyhogy vannak próbálkozások rá. Köszönöm szépen a lehetőséget, Péter. Köszönjük szépen. Drága uram, Üdítő előadás volt, és köszönjük. üdítő előadás. Tényleg? Igen. Ja. Na, ebbe éltél, ebbe voltál. Hát ez a lényeg. Mindannyiunk számára ez a Talán legfontosabb. annak köszönhető, hogy egzotikus azért visszanézni. János, most te barbarikumban vagy római? Te átszöktél? Igen. Na most ez félig meddig igaz. Ugye az a helyzet, hogy volt a Pannonia provincia fönnállásának időszakában több olyan időszak, amikor például Marcus Aurelius idejéből pontosan tudjuk, hogy a Dunától, hát mai mértékkel mondva, 10 kilométeres sávot nem léphettek be ebbe a sávba a barbarikumban lakó germánok, ilyen olyanok. Hát a csatáját Diós Jenőnél vívta, tehát át kellett élni. Igen, ez is, és a másik érdekessége például az, hogy itt a Csörögi hegy, mint olyan, az egy nagyon érdekes képződmény volt. Ez egy hosszú, hát nevezzük hegynek, ez egy hosszú vonulat, és homokkőből áll, valójában egy nagyon rossz minőségű homokkőből, ilyen létegzett. Viszont egy ilyen hasadék vulkánnak az andezit tömbje, az tölti ki a nagy részét. És azt tudjuk, hogy Aquincumban vannak kövek a Csörögi hegyből kibányászott andezitből. Rengeteg római pénzt, apró pénzt, meg mindenféle apró leletet találtak egyébként ott, úgyhogy valószínűleg letelepült bányásztársaság, hát nyilván nem a Duna másik oldalára tepertek át minden reggel melóba, úgyhogy ezek ott éltek és ott fejtették a köveket. Tehát ilyen szempontból úgymond ez még határeset, határterület. Hát voltak a Duna ezen oldalán bástyák, úgy tudjuk. Igen. Őrtornyok, bocsánat. Sok helyen találtak fegyvert. Most a Diós Jenei az azért érdekes, mert az a helyzet vele, hogyha megnézzük a Verőcei őrtornyot, akkor azt látjuk, hogy az őrtoronynak a közvetlen közelében egy nagy síkság van. És ha megnézzük a Diós Jenő felé menő vasútvonalat, akkor arra jövünk rá, hogy ez a vasútvonal az végigvisz egy nyiladékon, egy völgyrendszeren, ahol is a túloldalán, a Börzsöny túloldalán, ott bukkan ki úgymond egy büntető hadjáratra elindult légionárius csapat, ahol Diós Jenő van. Tehát a Vég Józsefnek ezért volt ez a kollégánk a Végjóska, igen, tudod ismerni. És ráadásul az időjárási viszonyok is olyanok, hogy amikor a dombon esik az eső, akkor a faluban nem. Igen, igen.
Léptünk ott föl, amikor Vagy feladták fordítva. az emlékművet, Igen. ezt a sziklát meg rajta a római katonát, de érdekes minden esetre. Aztán nem nagyon olvastam cáfolatokat, vagy azért, mert... Hát állítólag ez Marcus Aurelius naplójában gyönyörűen leírja, hogy hogy volt. Igen, És ez így működik ma is, mondja Vég József, aki ott élt. igen. És ez a merőcei kalitka, ott hogy az Istenbe került az ügy. Ja, Az már egy újkori megfejthetetlen. keresd a korrupció. Kérem, Keresd a korrupciót és a hozzánevértést. Igen. Igen, ez egy jó kombó. láttátok, nem láttátok? Borzalmas. Hát borzalmas. Hát Milyen ott kar? ugye kb. Egy méter magasak, vagy másfél annak a őrtoronynak a maradványai, Egy őrtorony. ahelyett, hogy És azt kalitka. újították volna föl, vagy konzerválták volna. Szemzatartó a Igen. feje. Olyan, Teljesen. az a rácsos. És el is fújt egy nagy szél. Igen. És nem tudom milyen nagy pénzeket költöttek. És kinyitották a jegényesort. Na például. Hát a jelenléte az a probléma. Tudom, pusztult, de szép volt. De azért ott azt a verőce bejáratát azért jól És akkor minden tövestől ki kell írtani. Na jó van. borzalmas lett. Ebben A már rómaiaknak nem volt vasor. És milyen sok pénzbe került ez. Ja. Igen.